Világszerte 100 millió felett van azok száma, akiket keresztény meggyőződésük miatt üldöznek. Ez derül ki az Open Doors alapítvány éves jelentéséből. A Közel-Kelet, valamint Ázsia és Afrika országaiban 2014-ben jelentősen erősödött a keresztény üldözés. Az Open Doors elnevezésű holland keresztény alapítvány szerint újabb országokat, Törökországot, Azerbajdzsánt és Mexikót kellett felvenni a listára. 2014-ben az erőszakos támadások és az agresszív iszlámosítás elsősorban Irakban és Szíriában gyakoroltak nagy nyomást a keresztény kisebbségre. Nigériában 2014-ben még intenzívebbé vált a Boko Haram terrorszervezet tevékenysége, ami napjainkban a szomszédos országokra is kiterjed. Mexikóban a bűnbandák, a drogkereskedők jelentenek fenyegetést a keresztény közösségekre nézve. A keresztény üldöző országok ranglistáját Észak-Korea vezeti, amelyet Szomália, Irak, Szíria, Afganisztán, Szudán, Irán, Pakisztán, Eritrea és Nigéria követ. A Bonum TV mindenfajta erőszakot elítél, csatlakozik Ferenc pápa imáihoz, és a béke eszköze kíván lenni.